Jó reggelt kívánok mindenkinek, Watfordból, azt hiszem, hogy 26-a van, talán 26. Azt a nagy alapot, amit tenne volt vasárnapra, azt mondja bebetonozni, szerintem megy bele, vagy 10 mixer legalább, itt a Stetter, azt mondja beküldeni a betont, ilyen nem vehetne jött ide, kinek van. De már ez fúj, de milyen jó, ha ma meleg ez fúj. Most indítottam be egy néhány perce, és már meleg ez fúj. Hát, ez nagyon fasza. Kérem szépen, tegnap csináltam a videókat. Az a lényeg benne, hogy azért van összekeverve a címadva annak a videónak a tegnapinak, mert ez a kamera ez úgy veszi fel a felvételt, hogy 5 perces szakaszonként. Tehát felvesz 5 percet, aztán akkor megint kezd egy új felvételt 5 perc után, és ez így megy végig. Tehát ha 10 percet veszek fel, az két részletbe veszi fel, és ennyi fájlt, mit tűnne van egy valamikor este összejön, ilyen felvételekből szakaszonként, egy olyan, mit tudom én, 10-12 darab 5 perces fájl. És tegnap valahogy összekeveredett, nem tudtam kitenni egyben a számítógép asztalára, ha nem összekeveredett teljesen, én mondom sorban, nem állítom, este 9 óra volt, mondom, amíg még a vágógép keresztül megy rajta, az is kb. 4-5 óra, úgyhogy mindig éjszaka szoktam, ha látja valaki, éjszaka van feltéve, nem véletlenül, mert baromi sokáig tart a vágónak, a vágógépnek a úgymond rendeleléseit hívják, és én mondom, már sorban nem állítom, nem baszhatom az időt vele. Föltettem úgy, hogy éppen ahogy esett puffant, össze-vissza. Hát a lényeg így is látszik. Egy ilyen cölöpfal mellett kellett szedni átot, szivárgó átot, meg hát látszik ez az építkezés. Ez egy ilyen... Voltam már ilyen építkezésen tavaly is, ha valaki emlékszik rá. Amikor ilyen alapokra szedtem, cölöpök közül, 3 cölöp közül, 4 cölöp közül, 10 cölöp körül, ha valaki emlékszik rá, meg toronydarú alapot is szedtem, itt is van riásva, csak itt most ezeket egy nagyobb gép csinálja, egy 13 tonnás, olyan gép, pont olyan gép, amit múlt héten dolgoztam, 13-as Hitachi, mert ezen a kis 5 tonáson vagyok, mert az igazán ilyen sarokból kiharapós dolog ebben a kis géppel lehet megcsinálni. Mert tényleg ott az alapok mellett úgy mozogni, hogy még be sincs betonozva, nem megnyomni lánctalppal a zsalut, meg kiszedni, meg a földet is jó helyre rakni, szóval meg még a singlőt bevinni, betevet és a többi. Majd még egy szintet szedni, és mindezt az alapok között, a éppen csak elfér a gép, ez azért nagyobb kihívás. Úgyhogy egyelőre ez van. Nincs senki. Menjél mellett a nájról. Nem mész le. Hát ha nem mész, akkor maradj. Akkor maradj rajta. Igen. Azt a nagy alapot fogják bevetonozni. No problem.
Ja, hogy itt hátra van a körbe. Jól van. Hátra van a körbe. Jól van, akkor mondja, 8-szor kérdítünk. Jól van. Hátra van a körbe. Ajaj. Na jó. 8-szor akkor lehet indítani a gépet. Jó. Na most akkor a sarokból kivrapjuk a plókot. Az a helyzet. Valami csöveget kell oda betenni. Térbeton, az egésznek a térbetonja, és ezt a liftartnát, ezt belekötik abba. Térbetonba. De meg a túllógó vasai már ugye benne vannak. Csak én majd megmondja ez a jó barát. Ezeknél a gépeknél, ezeknél a kis gépeknél, hogy nekem úgy kényelmes, ha elhúzom a gémet erre bal oldalra. A kamerára pont nem jó. Mert akkor már benne van ez az oszlop. De vagy látni, vagy nem látni.
apránként azért jön ki. Az a helyzet, hogy apránként azért ember halad előre felé. Ezt se kell lapáttal kiszedni. Tudod, hogy nem ott lesz a lugram, nem ott lesz a végleges méret, ahova lássak, akkor most lefogadnám, hogy jobbra vagy balra kell lásni még ugyanennyit, az tiszta sor. Arra lenne egy forradásunk. Na, mindegy. Elégem, hogy tölteni az alapot, mert nem merik bevetelődni, hát a tetér kinyomja. Ezt úgy hívják, hogy csak a mészkövet, azt úgy hívják, hogy a krétát, úgy hívják, hogy csók. Ez például, hogy ez nagyon puha a mészkövet, mert a krétát. Thank you.
gondoltam, a Béla igazad van. Igazad van, ha én voltam a Béla, akkor én voltam a Béla, igen. Van ilyen. Anything more? Kérem szépen, olyan hideg van, hogy le kellett engednem az első ablakot, mert fáztam. Ez nagyon ritkaság az ilyen hideg, ha napközben kitartsolna a fagy, de most kitart. Amúgy mínusz 2 fok. Fel vagyok háborozva. Fel vagyok háborozva, kérem szépen. Hát hideg van. Hát télen hideg van, na. Hát ez azért... skandalum. Na, hát ez egy spagetti karbonárat azért beküld a kartba. Hármat vettem, megmondom, mert szerencsére volt három, mert azt nem szokott lenni, hogy eltakarodjál, de korán mentünk a Litibe szombaton, és... még volt, vettem hármat, de most kettő már elfogyott otthon, mert nagyon-nagyon jó. Ez a talán a legfinomabb készétel. Lehet kapni, már mondom, a édes savanyú csirke sem rossz, de ez a spagetti carbonara, ez kimondottan jó. Te már betonozott mellettem az a helyzet. Attila írja nekem a tegnap a videó aláírása közé, hogy csak a császár szaladna finom. És az az igazi. Nagyon szépen azt kell mondanom, császár szaladna is finom, de nem szabad egy oldalon leragadni ételeknél. Bármilyen finom is egy étel, az a helyzet, hogy minél változatosabban étkezünk, annál finomabb ételet próbálunk
halálunk. Nagyon érdekes, mondok most néhány érdekes dolgot. A legváltozatosabban étkező emberek, nyilván bárhonnan is nézzük, az európai emberek. Itt most nem kell azt mondani, hogy mostan, hát már most a kínai megesznek tisztelborrak, és milyen változatosan érkeznek, ez nem igaz egyébként. Nem igaz. Az Európában már sokkal változatosabban érkezik, de... Például az Afrikában, talán az egyetlen kontinens az afrikai. Óriási figura az Dumper Driver. Óriási figura. Elmentél hátára? Elmentél hátára beton? Öregszik. Ez az aztánhoz lesz. Értem már. Megy a betonozás egyébként. Itt a csővel nem tudom mit akarodnak, amit betettünk reggel. Ott mi lesz vele? Ez egy dolog. Csáv a másik gépbe, gépkezelő, aki ott a nagy gépbe dolgozik, van körülbelül 150 centi magas. És a karok, ahogy mélyen ül az ülésen, a karok majdnem válmarasságban vannak neki. Hogy eszi? Ilyen maradságban fogja a karokat körülbelül. Vagy ez. Gondolom.
nem baszott, hát nem láttam, hogy mutolod. Motion, chain on it, dead, dead. No, that's the other stuff.